Bogláros szellőrózsa, Anemone ranunculoides. A tölgyesek koratavaszi virágszőnyegének gyakori eleme. 10-től 25 cm magasra felegyenesedő szára a talajban kúszó gyöktörzsből fejlődik. A szár felső harmadában helyezkednek el a gallérosan álló, rövid nyélen ülő levelek. A szeldelt leveleket fogasszélű levélkék alkotják. Az egyetlen aranysárga virág a hosszú, pehelyszőrrel borított virágkocsányon ül. Általában 5 sárga, elliptikus formájú lepellevél alkotja. Ezen belül sok rövid porzó és magház van. A rovarok által végzett megporzás után fejlődő magvakat hangyák terjesztik. Az ókorban úgy vélték, hogy a növény a szelek hatására bontja ki virágját. Ebből csak annyi igaz, hogy a virágzás valóban a szeles április hónapra esik. A képanyag a Taricevice völgyben készült.